Na sziasztok, azért csekkoltam be hozzátok, hogy megmutassam minden helyszínről, hogy néz ki a terület, amit folytatódni fog. Mint láthatjátok, itt vagyok a területen, és akkor mutatom is nektek. Na, mint ahogy itt láthatjátok, itt már nagyon szépen ki van nőve a fű, tehát nagyon szépen ki van sűrűsödve. Nyilván vannak egy-két helyen ahol javítások. Ez majd úgyis rá lesz még döngölve, hogy azért süppedni fog. Egy picit direkt talajszint felett hagytam a földet, egy picit lett rá hozva, hogy majd a süppedés miatt gyönyörűen szépen nő. Végig szépen le lett betonozva, tehát gyönyörű szépen. A vágások meglettek a betonnak. Itt a kavicsos ágyásnál, itt fű volt, tehát innen ezt kiszedtük a füvet, és kavicságyás lett behozva. Itt a korallberkenyék végig beültetve, ide majd kandelábert fogunk még helyezni. Gyönyörű szépen meg lett csinálva, itt már láthatjátok a korallberkenyét és a kandelábert, itt végig szépen le lett betonozva, majd még ki lesz töltve a repedések, és akkor itt látszik majd, ahogy már szépen le lett döngölve, ott vannak javítások, már bele lettek lépve, itt vakontháló nyilván le van téve öntözőrendszerrel, azt is mindjárt megmutatom nektek, itt láthatjátok a korallberkenyéket és a kandelábert, nagyon szépen be van füvesítve, ennél már csak szebb lesz. Itt a hintánál lesz majd tető, tehát hintatetőt is fogunk készíteni. Itt a repedéseket majd szépen betonnal be fogjuk önteni, ami hőtálló. Itt láthatjátok, már a sütő készülőben van, ez csak egy alap, ennél már csak szebb lesz. Itt láthatjátok, sajnos a kavicsos ágyra kiment a fű, ez már le lett gyomírtózva. Reméljük, hogy hatni fog, ha nem, akkor gyomlálás lesz a vége. Tehát itt is szépen be lett füvesítve, egy picit még gödrös, tehát van egy-két púp, de azt direkt hagytam meg a süppedés miatt. Úgyis lesz még rá szórva fűmag, hogy egy picit sűrűsödjön, beültetve kínai törpefával, ágyaszegéllyel, díszkavicsal, úgy szintén a másik területen is szépen befüvesítve, ott láthatjátok, hogy végig javítva lett, tehát oda még föld is lett hordva, végig javítva, újra befüvesítve. Láthatjátok, két felültetve japán díszcseresznyefa, ezt nem tudom, de ezt majd bevágom nektek. Ugyanitt ágyaszegéllyel, díszkavicsal, és ugyanúgy a másik oldalt is, ahogy láthatjátok. Ránagyítok, végig korallberkenye, kandeláberrel behelyezve, itt a szép kis lakás, és akkor itt a kis házat is megcsináltuk, tehát le lett szépen festve, mint ahogy láthatjátok a zöld lócával, és akkor még a háznak az oldala az majd folytatva lesz, tehát eddig így néz ki, szerintem nagyon szépen gyönyörű, nagyon szépen kialakult. A beton az végig le lesz majd festve betonfestékkel, tehát az öntözőrendszer az le lett téve. Mutatom is nektek, egyelőre az öntözőrendszer az le lett takarva, mármint a szivattyú magába, az le lett takarva, ennek majd egy szép kis házilag készített doboz fogok majd kitalálni, és itt lett magába letéve amúgy az öntöző szakszerűen, tehát picit feljebb emeltem, megkérte a gazda, hogy feljebb legyen ne talajszintig, hát akkor így csináltuk, tehát teljesen ez meg sem mozdul, és akkor kinyitom nektek. Itt a nyitásnál ez még zsírúj, tehát még be kell járatni a fogókát, ahogy láthatjátok 4 körön fut az egész öntözőrendszer, és reméljük, hogy tetszeni fog nektek, tehát még egyszer mutatom, az egész udvar így néz ki, ennél nagyon rossz volt, tehát itt össze-vissza volt a terület dudvával mindennel együtt, és ezt szépen kialakítottuk. Itt a sütő majd még a hintatető fog elkészülni, és a gerendákat fogjuk majd szépen lefesteni, itt már zománcfesték volt rajta, itt vakontháló 20 centire van letéve öntözőrendszerrel, itt 7 szórófej van, itt 4 darab szórófej, ott úgy szintén ott 5 darab szórófej, és ott a túlsó oldalt 5 darab szórófejet tettem le. Szerintem nem kellett több, mert az egészet belocsolja, és ilyen lett, reméljük tetszik. És hogyha tetszik, akkor dobj rá egy lájkot, és akkor hívj minket, fűmestertakarítás.ev.hu, vagy a weboldalon a bióban találtok telefonszámot kedvezményes áron, amit itt most láthattátok. A korallberkenye, kandeláber, vakontháló öntözőrendszer, ez körülbelül majdnem 1 millió forintból jött ki plusz áfa, tehát nagyon kedvezményesen csináltuk, ezt más megcsinálta volna 2-3 millióért, tehát itt, amit itt láttok, ez nagyon kedvezményes ár volt, tehát mindig vannak kedvezmények, de link a bióban, reméljük tetszik. Most itt vagyok a területen, volt egy-két javítás, amit meg kellett csinálni, mert tudjátok, a munkánkra 100% garanciát vállalok, tehát azzal nincs is probléma, és még egyszer köszi, hogy végignézted. Puszi!